Üdvillő módon mindenkinek! Érkezett egy Solar MPPT teszter, ami egyébként a Tooltop ET275 upgraded verzió. Konkrétan ugye napelemeket tudunk bevizsgálni ezen készüléknek a segítségével. Hát ez is egy ilyen multi jellegű valami, ugyanis napelemteszter és multiméter egyben, hát feszültséget is tudunk mérni, ellenállást is tudunk mérni, kapacitást is tudunk mérni. Egy nagyon szép kis kemény dobozba érkezik az eszköz. Nagyon praktikus egyébként a gyártó részéről, hogy gondol arra, hogy majd ne hányódjon itt össze-vissza a dolog. A specifikációk itt találhatóak, és amit fontosnak tartok megemlíteni, hogy 90 voltos napelemet is tudunk mérni, 40 amperes árammal, 2000 wattos, hát azért ez egy szép méretes tábla, tehát úgy adtak rá, hogy egy darabig jó legyen a készülék, hogyha esetleg elszabadulnának itt a teljesítmények így napelem terén. Színes kijelzőnk van természetesen, ugye multiméter része is van a készüléknek, mint említettem, 1000 voltig tudunk mérni egyenfeszültségen, 750 voltig váltakozó feszültségen, tudunk ellenállást, kapacitást, frekvenciát és még folytonosságmérést is támogat a készülék. Beépített 1500 mAh-es tölthető akkuval rendelkezik egyébként, szóval nincs több lemerült 9 voltos elem, és egyéb ilyen nyavajatörés USB-C-vel tudjuk tölteni. Na de nézzük a dolgot, hát ez itt a lényeg. Kapunk egy mérőzsinort, ami egy egész kellemes tapintású egyébként ahhoz képest. Ezek a gyári mérőzsinórok, ezek olyanok szoktak lenni, hogy így meghajtogatott, az így ketté törik szó szerint. Ez egy ilyen szilikon bevonatos valami, szóval nem tűnik rossznak. Jó hegyes egyébként a kis mérőtüskének a vége. Annyira nem hegyes egyébként, mint az oszcilloszkópnál, de kellemes tapintású maga a kábel, tehát nem azt érzed, hogy jaj, de a műanyag hatású, hogy kihajtogatom, azt akkor így, mint a rugó összehúzódik. Nézzük akkor, hogy mit rejt a kis dobozunk. Wow! Használati utasítás. Hát egy USB-C töltőkábel. Kapunk egy ilyen klipszes megoldást. Ez nagyon tetszik egyébként, hogy nem MC4-es csatlakozás. Nem bírod ugye szétfeleszedni, hanem ez csak ilyen oda csipteted, az kész. Tök mindegy, hogy vezeték van, tök mindegy, hogy milyen csatlakozó van. Oda csipteted, jó vecakát. Ez a másik vége meg megy ugye a műszerbe. Itt van maga a műszer. A műszer alján találjuk a csatlakozókat, néhány kis gombocskát, oldalt nem találunk semmit, fent találunk ugye egy csatlakozót, ahova a napelemteszter részét kell csatlakoztatni. Itt ilyen kis gumírozott jellegű, vagy legalábbis ilyen puhább anyagból van. Gondolom, hogy ha elejti az ember, akkor ne egyből törjön, bár pont a sarkára fog esni, szóval nem nagyon akarjuk elejteni a dolgot semmi szín alatt se. Tölteni itt a bal oldalt lehet, hátoldalon meg egy kitámasztó láb, ugye le tudjuk szépen helyezni asztalra, valamilyen felületre. 3,7 voltos névleges feszültségű a beépített akku, 1500 mAh. Kapcsoljuk be a készüléket, egy hosszabb gombnyomással tudjuk elindítani. Hát itt elég egyértelműek a jelzések egyébként, MPPT, multiméter, test record és settings van. Hát azt mondom, hogy menjünk akkor le a settingsbe, nézzünk be, hogy miket rejt. Hát tudjuk állítani természetesen a fényerőt, a nyelvet, csipogjon, ne csipogjon, kapcsolja neki magától a készülék, és van egy ilyen sunlight mode. Na nézzük, hogy ő mit akar egyébként. Hát úgy semmit, úgy látom. Ez nagyon jó egyébként. Others. Ide be tudunk adni gyakorlatilag valami jelszót. Factory mode, akkor ez ilyen reset lenne lényegében. Jó, hát ez akkor a settings-el így végeztünk is. Na menjünk egyet be a MPPT-be, tehát egy ilyen kijelző fogad bennünket, remélem, hogy oda fókuszál a kamera, és látszik is belőle valami, tehát mutatja nekünk a teljesítményt, feszültséget, áramot, nyitott feszültséget, zárlati áramot, és hogy hány fokos per pillanat a készülék. Hideg raktárból hoztam be, 13,5 fokos egyébként.
és akkor red to pozitív, black to negatív. Hát igen, ha ezt nem írod oda, akkor ezt nem is tudtuk volna egyébként. Itt vannak ugye ilyen mérési eredmények alapvetően, illetve most még nincsenek, de majd lesznek gyakorlatilag. Hát így ennyi volt így a MPPT része. Na, menjünk egyet a multiméterbe, hát lássuk, hogy miről van itten szó. Szépen villog nekünk itt, amikor belépünk. Visszalépek egyet, hogy kezdjék egy előre, hogy látszódjon, hogy csak ide kell csatlakoztatni ahhoz, hogy feszültséget tudjál mérni, tehát még tanítani is akar bennünket. Bár ahogy írta valaki az előző videóba, egy hozzászólásba, aki nem tudja, hogy hova kell csatlakoztatni a vezetékeket, hát annak nem igazán mérésekkel kéne foglalkozni. Gondolom a felle nyilakkal egyébként tudunk választani, hogy mit szeretnénk csinálni. Tehát most egyen feszültségbe vagyunk, váltakozó feszültségbe, és akkor itt van ugye a nagy feszültségű rész. Alapvetően ugye ez egy 2 kV-ig. Ebben az esetben egyébként, ha megváltoztatjuk a dolgokat, akkor egyúttal azt is mutatja, hogy át kell csatlakoztatni a vezetéket. Hát a pozitívat, ugye a negatív az mindig ugyanott marad. Kapacitás, frekvencia. Ezt így körbe is értünk gyakorlatilag. Na, mérjünk egyet, akkor én azt mondom. Na, nézzünk akkor egy kis feszültségmérést. Ez úgymond egy frissen feltöltött cella. 4,135, hát már nincsen miért annyira nagyon túlmenni rajta. Ilyen ezredekre, de amúgy mutatja. Ez nekem határozottan tetszik így ez a rész. Nem mintha ilyeneket akarnánk ezzel méregetni, mert pont, hogy nem ez a funkciója a készüléknek. De ha már van, akkor miért ne? Menjünk át akkor váltakozó feszültség mérésébe. És akkor nézzünk egy inverter feszültséget. 229 voltot mutat. Már nagyjából megfelel a valóságnak egyébként. Hát high voltage az most nincs, hogy azt megnézzük, bár nyilván meg tudja mérni. Nézzünk ellenállást. Hoztam ide egy 5 wattos, 15 ohmos ellenállást. Na, lássuk, hogy mennyire pontos a készülék. 14,9. Hát nem ezt fogom ellenállás mérésre használni nagy valószínűséggel. Van itt még egy 2,2 kΩ-os. Na, hát nézzük, hogy őt mit mond. 2,159. Hát mondom én, hogy nem ezt fogom használni ellenállás mérésre. Nem vicc. Hát igen, ez a szoftveres folytonosságmérés, figyeld meg, összeérintem. Na, egész magához tért. Ahhoz képest egész magához tért. Nézzünk kapacitást. Itt van a múltkor is bemért 470 mikrós, 63 voltos kondi. Ugye kisítjük, sose lehet tudni, hogy mi merre hány méter, és akkor próbáljuk meg ezt valahogy így megméregetni. ...442. Hát nagyjából megfelel a valóságnak egyébként. Na és akkor, ha már itt tartunk, akkor nézzünk egy frekvenciát is. Konkrétan, ha lássuk, hogy a kedves inverterünk az hány hertzet ad, ha már legalábbis a mérőműszer szerint. 50,027. Hát ez majdnem megfelel a valóságnak egyébként. Általában inkább 50 alatt szokott lenni. Bár változó, mert ugye betáplálós rendszer, stb. Akármi. Elhelyeztem optimális szögben 2 darab napelemet. Az időjárás egyébként hát tökéletes. Tehát ott lent van egy pici kis felleg, de az bennünket nem zavar. Ez téli optimális szög. Jobb oldalon található az Astro Energy 435 wattos monokristályos félcellás változata. Ő egy új technológia, bal oldalt pedig a Canadian Solar polikristályos 270 wattos verziója. Hát pár év alatt ennyit fejlődött a technika, hogy konkrétan majdnem megdupláztuk a kivehető teljesítményt.
ugyanazon négyzetméteren, majdnem, nem vagyunk teljesen ott még azért, de nézzük, hogy mit produkálnak ezek a dolgok, ugyanis az egyik az egy közel 8 éves napelem, ez pedig egy 1 éves napelem. Csatlakozók csatlakoztatva, látható, hogy van most per pillanat egy 39,2 voltos üres járati feszültségünk, nyomunk egy OK-t, és megtörténik a teszt. 449,4 wattot mond, 36 voltos munkapont, 12,4 amperes a munkaponti áram konkrétan, 12,4 amper egyébként a zárlati áram, és ez érdekes egyébként, hogy ez hogy jött ki. Csinálom még egyet. Hát ez tartja továbbra is itt a dolgokat, én úgy látom. Nem rossz ez a napelem azért. Ez az új technika, ez nagyon-nagyon adja, megfelelő körülmények között, de látjuk, hogy milyen szögbe áll per pillanat. Hát ilyen szögbe nem tudod telepíteni, az egyszer tény. Na de nézzük meg, hogy mit tud a Canadian Solar ehhez képest, úgy, hogy olyan túl sok idő azért nem telt el a két technika között. Jó, a 8 év is valami egyébként, de nem mondhatjuk azt, hogy 20 évvel ezelőtti napelem. Átcsatlakoztattam a Canadian Solarhoz, tehát most ugye itt vagyunk. Na akkor nézzük, azt mondja, hogy csináljunk legelőször is egy tesztet. ...243,9 wattot hoz, 30,9 voltos munkapont, 7,89 amper megint a munkapont, ugye az áram üres járatban ugye 36 volt, és itt már ugye van jelentős különbség egyébként a zárlati áram és a munkaponti áram között. Itt azért látszik a 789 és a 821 az valóban van. Na hát akkor csináljunk még egy tesztet. Egy teszt ugye nem teszt, mint tudjuk. 241 watt továbbra is, 31 volt körüli munkapont, 7,6 amper. És az zárlati az továbbra is 8,24. Kicsit elfektettem a napelemet, ez már sokkal közelebb áll ahhoz, amit én telepítettem. Na nézzük, hogy milyen eredményeket kapunk. Ja, egyébként még itt összeállítottam a setupot. Hát merett ez a vezeték, mint a veszedelem. Ezt is csinálhatták volna szilikonból. Pont ez lenne a lényeg, hogy napelemet nem bent a műhelybe tesztelünk, ahol meleg van, hanem kint, ahol hideg van. Na de nézzünk akkor itt egy eredményt. Én nagyon remélem, hogy fog valami látszani belőle. Nyomunk egy OK-t, hogy csináljon nekünk egy tesztet. ...279 watt, 36 voltos munkapont, 7,6 amperes munkaponti áram. 38 voltos üres járat, és 7,67 a zárlati áram. És érdekes módon ezen a napelemnél a zárlati áram megegyezik a munkaponti árammal. Hogy csinálja ezt? Csináljunk csak még egy tesztet, mert egy teszt, nem teszt. Hát ez továbbra is 279 ilyen kondíciók között. Tartjuk az értékeket egy az egybe. Hát, na, tájolás. Nem csak tájolás, mert ugye ott a napraforgó az per pillanat most délre néz, konkrétan. Direkt beállítottam délre, hogy arra van a dél, legyen viszonyítási alapunk. Most én napfele tettem, ez most egy ilyen dél-keleties tájolás, reggeli órába, ez egész jól dolgozik, de ha nem állítod fel úgy, mint azt, akkor nem kapod meg a névleges értéket. Télen természetesen, ugye ez télre vonatkozik. Fontos azt megjegyezni, hogy nyáron ez a lapos szög, ez amúgy tökéletes. Viszont ahogy megyünk bele az őszbe, a télbe, hát csak novembert írunk, ugye ez még nem tél, ez még egyelőre hivatalosan csak ősz, ettől függetlenül nagyon-nagyon nagy teljesítményt vesztünk azzal, hogy ilyen lapos szögbe van a napelem, ugyanis hát ahogy megyünk bele a télbe, úgy kéne egyre-egyre meredekebben álljon ez az egész mindenség. Természetesen egy napraforgó az pont hogy kiküszöböli ezeket a dolgokat, ugyanis azt olyan meredek szögre teszed, amilyenre szeretnéd, végül is egy kettő közötti szöget, ha beállítasz neki, ő úgyis mindig a nap fele fordul konkrétan. Az nyáron is jó dolgozik, télen is jó dolgozik. Hát itt ez a megoldás. Viszont annak olyan infrastruktúra kell, ami stabil és biztonságos. Láttunk azért erre példákat, és nagyon szép példákat láttunk erre. Ha már összehasonlításról van szó, akkor nézzük már meg ebbe a valósabb szögbe
mit csinál ez a napelem is. A másikat nem akarom most széthúzni, ugyanis hát az éppen dolgozik. Örültem, hogy kisüt a nap, nem, hogy még most még akadályozzam is a mérés, de szerencsére van szabad napelemünk. Na, mérjünk egyet, nyomunk egy tesztet először is. Legyen még egy, mert egy mérés ugye nem mérés. Hát elég tragikus eredményeket látok. 145 watt, 29 voltos munkapont, 4,97 amper. Nem rossz ez egyébként, tehát nem olyan rossz ez, de a jószöghöz képest borzalmas gyakorlatilag. Itt az árlati áram az most is sokkal nagyobb egyébként, mint a munkaponti. Hát nem olyan sokkal, de különbség az van közte most is per pillanat. Na hát, nyilván nem először látjuk már ezeket az eredményeket, de mégis mindig megdöbbenek egyébként, hogy mennyi sokat számít egyébként a szög, viszont nem tudod ugye elhelyezni, hogy mindig jó legyen, csak akkor, hogyha napraforgót telepítesz. Hát csak akkor lesz mindig jó. Egy fixe telepített állványra nem tudsz nyárra is optimalizálni, meg télre is optimalizálni. Sokan mondják azt, hogy télre kell optimalizálni, de hogyha meg télre optimalizálsz, akkor meg nyáron meg nagyon hamar elmegy a nap. Tehát a kettő közzé kell mindenféleképpen, és se akkor nem kapod meg a maximumot. A Sunlight Mode annyit csinál mindösszesen, hogy nem színesen mutatja itt az értékeket. Hát avval nem megyünk előrébb egyébként. Az is igaz, hogy nem arra fejlesztették az eszközt, hogy ezt valaki kamerázza, de úgy igazából sokra nem megyünk vele. Hát nézzék, hogy kikapcsolom. Igen. Tehát ezt a kék hátteret kiveszi alóla, és úgymond feketével mutatja fehér alapon a dolgokat. Hát szerintem ugyanúgy látható egyébként a színes is, a kamerával meg ugyanúgy nem tudod levideózni gyakorlatilag, akárhova bújsz, bármit csinálsz, nem tudod egyszerűen megoldani, ugyanis becsillan. Na, de hát nem arra tervezték, hogy ezt valaki mindig videózgassa, hanem hogy ezzel dolgozzanak. Összegezve, ez a kis készülék nagyon hasznos társunk lehet abban az esetben, ha napelemes rendszert építünk saját magunknak, főleg, hogyha használt napelemből kezdjük el építeni a rendszerünket. Gondolok itt arra, hogy már a legelején ki tudjuk szűrni úgymond a hibás paneleket, vagy a gyengén teljesítőket. Nagyon-nagyon jó dolog az egyébként, hogy ha mondjuk a gyengén teljesítő az nem a string kellős közepébe fog bekerülni, hanem valamelyik sarkára, hogy legalább könnyedén tudjuk azt áthidalni, hogyha esetleg idővel még rosszabb lenne úgymond a termelése a rendszernek. Ugyanakkor javításkor is egy nagyon hasznos jószág, ugyanis könnyedén, hát napelemenként szépen végigmegyünk, és kiderítjük, hogy melyik napelem rendetlenkedik. Tehát ugye megkönnyíti a szervizelést is, nagyon-nagyon egyszerűvé teszi. Alapvetően, hogyha téged érdekel egy ilyen készülék, a leírásban ott lesz egy link, a hozzátartozó kuponkóddal együtt is. Ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz, esetleg dobhatsz egy lájkot, de tudod, egyiket sem kötelező, minden rád van bízva, azt viszont elmondom, hogy nézz össze később is, ugyanis jövök még érdekes tartalmakkal, amik úgy ütni fognak úgy rendesen. A következő videóig is, na csá!